pedig vagyok is itt lennék a mai videóban újra. Most medence szívás lesz. Leszívjuk a medencének a medencébe lévő vizet, és tesztbe akarom mutatni nektek. Még majd bele is fogunk menni. De amit majd persze szerintem ki fogok vágni, de nem biztos. Meg én mit csináljak itt? Azt be akarom mutatni neked, apu. Azt az állatot ott. Azt szerinted mi? Az. Mint buzogány keze van. Látom. Mi lehet az? Lótető. Az. Mit keres a vízbe? Nem baj. Na. Nézzünk erre. Széjjel. Igen, egyébként már ilyen piszkos nagyon a medence. Sajnos. Nem lehet már benne fürödni se. Agyagos az agya, vagy hogy mondják ezt. Nem tudom milyen ma. Hogy mondják ezt? Hogy mondják? Nem jut eszembe. Nem homokos. Hogy mondjak már ezt? Nem elfelejtettem, hogy mondják. Iszapos az. Iszapos ez alja. Megnézem, mekkora víz van benne. Esőzések után. Apa, ennyi víz van benne. Az nekem idáig ér. Nem olyan nagy ez a víz. Abból el is párolott egy kevés. Esett is még bele. Nem? Ezt lefelé kell fordítani, nem? Nem. Nem zúg. Nem zúg. Semmi. Mi lehet akkor vele vajon? Már kiderül. Itt vagyok. És nagyon meleg van. Kellett nekem kijönni. Most levideózni ezt. Ez egy Minecraft. Nem tudok. Nem jó. Nem akar elindulni. Még mindig. De már próbálkoztam vele, de nem semmi. Nem tudom, hogy miért ilyen. A GTA-t is le akartam tölteni, meg gondoltam, fölveszek majd arra a videót, de nem, mert nincs hozzá CD-m. Na nem baj. Mi van? Rájöttél, mi a baj? Igen. Szerintem lehet, hogy valami beleakadt, vagy nem tudom. Be van szorulva. Ja, megszorult.
Most már jó lesz. Vagy nem? De. Remélem jó. Egyébként remélem nem. Nem zúg. Ja. Most zúg. Most jó. Most jó. Ja. Jó van. Na. Tudtok nekem... van egy számotokra egy kérésem. Még. Minecrafton meg GTA-n kívül küldjetek már, légy szíves, játékokat, amikhez nem kell CD ezébe, leírásba. Írjatok már, légy szíves, kommenteljetek játékokat, hogy mivel játszhatnék, akkor azt fölvenném. Ami nektek tetszik, és akkor mindegyiket kipróbálgatom szépen. És akkor tudjátok, én sem unatkozok, meg ti se. És akkor ez így tök jó lenne. Igen. Ez egy jó dolog lenne. De ha nem írtok, akkor nem lesz ilyen videó. De majd próbálgatok. De nem fogom fölverni. Ha. Szóval küldjetek nekem ilyen játékokat. Ezért kommentbe. Vagy egy linket, vagy csak a nevét a játéknak. A legjobban a linknek örülnék. És akkor az úgy fő lenne véve, de menjetek majd legyek. Fő lenne véve. Ezt akkor mindenkinek jó lenne. Nektek is, meg nekem is. Ha túl egyértelmű, hogy legalább 3-an ugyanazt a játékot írják, vagy 2, vagy egy valaki, attól függ, hányan nézik az videóimat. Hiszem, ezt fogom majd számolni. Nem, egyen többször is nem baj. Na, akkor légy szíves, küldjetek, mert nagyon szeretnék már valamivel játszani gépen, de gépen csak. Na, a GTA-val nem tudok játszani, mert az CD kell. Minecraft-tal nem tudok játszani, mert az szar. A izémen, gépemen. Hát akkor mivel játszak? Metin 2-vel nem fogok játszani, mert azt nem tudom, hogy kell játszani. Abban én béna vagyok. Abban inkább futok az ellenség elől, mint hogy inkább megtámadjam. Hagyjuk. Inkább rátok bízom a döntést. Küldjetek egy linket, azt akkor valahogy fogok játszani, amit elküldtetek. Linket. Na. Beletetted? Beletetted? Jöjj ide. Adta. Lógtatja. Hello, nakatlecsülje. Vagy csak olyan nagy. Nem tudom. Nem hány percre megy a videó. Úgy olyan 10 percre mehet. Lassan. Olyan lassan 10 perc. 10 perc. Oké.
Most megy 10 perce előbb. Hát 6 másodperccel ezelőtt lett 10 perc. A videó. Szóval már lassan vége lesz. Én unatkozok idekén. Szóval szerintem inkább visszamegyek. De miért ilyen hangos a vonat? Szerintem hallotok, de én nem hallom a saját hangomat. Szóval ez így nem jó. Most hát így fogok nevetni. Na, menjünk be. Na végre. Elnézést. Na végre. Nem ment ez a rohadt vonat. És erre fogadjunk jön még egy. Vagy csak ilyen hosszú. Nem, csak ilyen hosszú. Akkor ma itt lenne. Úristen, de hosszú ez, tényleg. Aztán mindegy, nem tudom mi. Egy buzerátor. Hetet 7 országon is túl. Hetet 7 országon is túl. Nézem a kis magyart. Na. Szerintem ennyi lenne ez a mai videó. Én Peti lennék. Sziasztok! Na, oké, tényleg sziasztok!